Srácok és lányok, köszöntelek titeket ebben a videóban. Ez itt a GMS. A mai videóban a 35 kW-ra folytásról lesz szó, hiszen ezt már páron kérdezték, amikor nekem meglett ez a motor, hogy mégis ezt hogyan csináltam, hogy ez hogyan is lehetséges. Szóval gyertek, maradjatok velem, és ezt ma körbe fogjuk járni, hogy hogyan kell pontosan ezt a folyamatot véghez vinni, mik a követelményei ennek az egésznek. Milyen motort lehet lefolytani? A legfőbb kritérium, amit mindenképp be kell tartani, hogy a motornak a gyári teljesítménye ne haladja meg a lefolytott teljesítménynek a felét. Ahogy értsétek, ezt úgy kell érteni, hogyha például ugye 35 kW-ra akarsz lefolytani egy motort, akkor az max 70 kW-os lehet az eredeti teljesítménye. Hogyha ezt a kritériumot betartod, akkor teljesen legálisan tudsz vele közlekedni. De viszont ugye van egy másik út, hiszen lehet látni nagyon-nagyon sok olyan motort, aminek biztos, hogy meghaladja a tényleges teljesítménye a 70 kW-ot. Ezek pedig hát ugyanúgy lefolytják, mint az előző társaikat, csak azzal a kivétellel, hogy ennek a kritériumnak nem fognak megfelelni. Tehát, hogy ennek a 70 kW-os kritériumnak nem felelnek meg, lényegében ez kijátszható, lehet így mondani, hiszen Magyarországon, meg hogy mondjam, ezt senki sem nézi, ez egész biztos. Tehát, hogy még nem hallottam egy olyan ember felől sem, akit megállítottak, vagy megbüntettek volna azért, mert ezt nem tartotta be folytásügyileg. Persze lehet, hogy van ilyen, szóval ezzel csak óvatosan és saját felelősségre próbálkozzatok. Szóval, hogyha megfelel ennek a kritériumnak, akkor már csak le kell folytani. Ezt Magyarországon, ha jól tudom, csak egy helyen csinálják, ez pedig a Mirep Motors Budapesten. Az enyémet is ők csinálták. Annyi a dolgot, hogy elviszed hozzájuk, odaadsz ilyen minden papírt, ami kell hozzá, és igazából ők intézik. Az Alpine Tech nevű cégtől rendelik meg a folytókitet. Az Alpine Technél nagyon-nagyon sokféle motorhoz van folytókit, tehát akár egy új BMW S1000 RR-t is le tudsz folytani 35 kW-ra, csak most mondtam egy példát, ami azért eléggé komoly. Szóval megrendelik ezt a folytókitet, beszerelik neked, és elviszik műszakiztatni. Igazából a folyamat ebből áll. Szóval egyszer fölviszed a motort, és egyszer pedig elhozod. És ott is van a 35 kW-os motor. Ugye legtöbben kiveszik belőle a folytást egyből, mert hogy ugye csak a papír kell, más nem nagyon. De persze én nem vettem ki ebből, tényleg nem, majd bebizonyítom. Azt lehetne érezni, hogyha kivettem volna belőle, meg látni a fordulatszámon. Szóval ennyi lenne az egész folyamat. Sajnos ugye a bürokrácia az még mindig létezik, ezért én is megszívtam egy kicsit, hiszen kb. 2,5 hónapba tellett az, hogy nekem ezt megcsinálják, mivel nekem ott állt a vizsgabázison csomó ideig, mert hogy tudod, nem nyúlnak hozzá, vagy volt valami probléma, azt hiszem, de ennél csak kevesebb idő lehet. Tehát én ezzel megszívtam. Remélem, hogy ha ti ilyet csináltok, ezzel nem fogjátok. De amúgy úgymond a terészerdől sok mindent nem kell csinálni, csak ugye bírjad kivárni, mert nálam is nehéz volt kivárni, hogy na gyerünk, mikor lesz. Vegyem ezt a videót, és bemutassam, hogy személyesen én mit folytattam le, és hogyan is történt ez. Na, ő lenne az én kicsikém, őt már biztos láthattátok előző videókban. Hát már ugye az elején mondtam azt a szabályt, miszerint nem lehet lefolytani ugye 70 kW-nál nagyobb motort legálisan, és hát ahogy láthatjátok, ez kicsit sem még 600-as sem,
És hát igen, ezért mondtam a saját felelősségre, meg lehet csinálni, hát mi megcsináltuk. Szóval ez a kis 1000-es Honda lett lefolytva 35 kW-ra, amiben a folytás még mindig benne van természetesen, és ezt nem is fogom kivenni addig, ameddig nem lesz korlátlanom, vagy lehet, hogy ki se fogom már venni, hogyha eladom. Vele járom az utat most már másfél éve, vagy 2, nem is tudom. Szóval, ja, ő lenne az. Ugye... Oké, thanks! Milyen rendesek errefelé az emberek. Itt megállnak. Magyarországon egyszer lerobbantam, aztán mindenki elment, ő meg már egyből megkérdezte, hogy minden oké. Na, király ez a mentalitás, esküszöm, jól érzem magam. Lehet, hogy csak azért csináltam, mert nem tudta, hogy magyar vagyok. Na, hol is tartottam? Azért lett amúgy 1000-es folytva, és nem 600-as, mert szerintem, bár amit néztem videókat, meg ilyesmi, még annyira sem menne, mint most, hogyha 600-as lenne így, meg kicsi nyomaték marad benne, szóval csak ezért, semmi másért lett 1000-es, nem 600-as, meg ez a Repsol egyszerűen ez gyönyörű, ez gyárilag gyönyörű, nem szeretem annyira amúgy a széria motorokat, de ez nagyon tetszik. Álljunk is tovább, irány Güsszing. Meg utálom amúgy a csoportokban is azokat az embereket, akik megmondják neked, hogy milyen motort vegyél. Egyszerűen ezt nem tudom hova tenni, hogy mint hogyha az ő élete függne azon, hogy te milyen motort veszel. Komolyan mondom. Mindenki olyan motort vegyen, ami tetszik neki és szeretni fogja. Hopp, hopp, itt már kicsit csúszkál. Igen, azért még nem a legjobb az út. Meg szeretem benne ezt a nyomatékot, hogy nem kell pörgetni. Megy az anélkül is amúgy. Azt még el akartam mondani nektek mindenképpen, hogy nekem azért van lefolytva ez a motor, nem azért, mert zsidó vagyok és kevesebb adót kell ráfizetni, nem, hanem mert nem vagyok 20 éves, ugye, amitől a korlátlant le lehet tenni, de ez már következő szezon elejétől változni fog, szóval csak hogy tudjátok, nem zsidóskodásból van lefolytva, mint hogy hát páran azért szokták ezt csinálni. Nincs ezzel bajom igazából, meg nem is az én dolgom, csak mondom, hogy ne értsétek félre ezt a dolgot. A koromból adódóan nem lehet még korlátlan motorom, pedig higgyétek el, akkor nem lenne ez lefolytva. Kis sportmotoros voltam igazából. Édesapám is az. De ez a motor szerintem tökéletes választás volt azért, hogy megszokjam egy nagy motornak a súlyát, a reagálását különböző dolgokra, a futóművét, és ezzel kapcsolatban szerintem én előnyben vagyok azzal, aki tehát A2-re vette egy könnyebb motort úgymond, amivel persze nincsen semmi baj, mert például, hogyha ugyanúgy A2-esnél szeretnél maradni, már nem akarsz tovább lépni följebb, nem akarsz nagyon motort venni, akkor tökéletes, akkor erre találták ki. De hogyha hosszú távon gondolkozol, akkor szerintem ez egy jó megoldás lehet. Haverom vett még régebben egy Yamaha MT-07-et, ő ezt újonnan vette meg kereskedőtől, és a 07-nek van ugye 35 kW-os verziója is, ami persze 35 kW-tel is használt, és szerintem ez is amúgy egy tök jó út, hogyha a nakedeket szereted, mert akkor lényegében
meg van oldva az A2-es motorod is, és a korlátlan is. Az A2 és a korlátlantól csak egy műszaki vizsga választ el lényegében. 1-2, 1-2, belehajszolom őket is a gyorshajtásba, mindjárt megtalom őket hátulról, jól. Azt el akartam mondani, hogy ugye van átka ennek a folytásnak még annyi, hogy nem pörög ki a motor rendesen. Tehát, hogy az én Hondám kb. 10 000-et pörög egyesben, és onnantól nem is tudom, 6-osba pörög 8000-et maximum, ezt ilyen 220-as tempónál, de persze ezt a német autópályán teszteltem Mexikóba. Mi itt most megállunk. Mindig ment egy tempót. Na szóval csak meg akartam mutatni nektek ezt a gázkaros dolgot, amennyire tudom. Szóval a folytás az valahol a légszűrő alatt, valahol itt lehet bent alatta. Hát ez egy ilyen kis fémdarab, hogyha rákerestek, látni fogjátok. És hát ugye a gázkar, azt hogyha próbálom megmutatni, az így ennyi. Tehát, hogy ez mind az összes gáz, amit tudok én húzni. Ami kicsit így vicces, de meg lehet szokni, higgyétek el. Ja, szóval vannak ilyen dolgok, amikkel együtt kell élni. Szóval ennyi is lett volna ez a videó, köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Ha nem vagytok feliratkozva, iratkozzatok fel, és hogyha elnyerte a tetszéseteket ez a videó, akkor nyomjatok légy like-ot is, hiszen ez eléggé fontos a YouTube algoritmusának, hogy tudja, hogy kinek ajánlja fel ezt a szuper videót. Hogyha még nem követtek Instán, akkor kövessetek be, TikTokra is töltjük fel az anyagokat, és a közeljövőben többfajta ilyesmi videó várható, mint például ez a kis vlogolás, hiszen én rájöttem, hogy nekem amúgy fekszik ez a vlog dolog, szóval, ja. Peace, szevasztok!